Egy barátoddal egy valóságshow-ban vesztek részt, ahol egy röpke akadálypályát kell leküzdenetek. Az egész nem tart tovább 30 percnél. A feladat a következő. Egy tüneményes, 5 éves kislányt és kerekesszékkel, segítőkutyával közlekedő édesanyját kell Budapesten eljuttatnotok egy színházba. A Go Buda moziából, ahol letették a tesót, hogy megnézze a Sorsfordító című érzékenyítő filmet, kell eljutniuk gyalog és villamossal Pestre, a József Attila Színházba. A feladatért kaptok fejenként 500 000 forintot, vagyis egy igazán gáláns 1 millió forintos órabérért vesznek fel benneteket erre a feladatra. 2 feltétel van. 1. Az anyuka és a kislány összes kérését teljesítenetek kell. 2. Utazás közben végig az összes utazási szabályt be kell tartanotok. Csak ekkor jár a megbeszélt összeg. Mivel nagyon fontos, hogy a kislány és édesanyja is jól érezze magát, így ha útközben egy kérésüket nem tudjátok teljesíteni, akkor 200 000 forintot levonnak a szervezők az órabéretekből. Mivel az utazási szabályok betartása is fontos, egy-egy szabály megszegése szintén 200 000 forint levonásával jár. A feladatot kicsit megnehezíti, hogy egy varázsló reggel ballábbal kelt fel, és bosszúból a világ összes piktogramját eltüntette, és az összes magyar feliratot kínaira cserélte. A villamoson ezek a szabályok vannak kiírva. Biztos vagy benne, hogy piktogramos magyarázat nélkül mindent be tudjátok tartani, amíg a kislányt és édesanyját kíséritek a tömött villamoson a lépcsőn állva? Miután leszálltok, a kislány jelzi, hogy nagyon kell pisilnie. Egy olyan vécét kellene találnatok, ahova az édesanyja kerekesszékestől be tudja kísérni a gyermekét. Ezek a feliratok állnak most rendelkezésetekre. Sikerül pillanatok alatt teljesíteni a kislány kívánságát? Vagy kudarcot vallotok? A gyerek be fog pisilni és színház helyett mehetnek haza? Sikerül az anyuka kérését is teljesíteni, hogy mozgássérült mosdóba bekísérhesse a gyermekét, vagy nem találtok ilyen helyet? Ne feledjétek, ha sokáig gondolkodtok, melyik tábla lehet a WC, el fognak miattatok késni a színházból. Tegyük fel, hogy nem kell pisilni a kislánynak, és nyugodtan mehettek tovább, csak meg kell találnatok, hogy melyik kijáraton kell kimenni az aluljáróba a színház felé, és teljesítenetek kell a kislány kérését, hogy ő mozgólépcsőn a kutyájával együtt mehessen fel, miközben anyuka értelemszerűen a liftet használja. Az előző táblák segítenek ebben is. Fogta az egyikőtök a gyermek kezét, ahogy elő van írva? A másikótok egy kézben tartva vitte a kutyát a mozgólépcsőn? Mindkettőtök kapaszkodott egy kézzel? Vagy fogalmatok sem volt, mik a betartandó szabályok, és már el is buktátok ezt a szép, summás összeget? Most tegyük fel, hogy a gonosz varázsló nem tünteti el a piktogramokat, csak a magyar szövegből csinál kínait. Nézzük, hogyan boldogultok ugyanezzel a feladattal most, hogy a piktogramok titkos segítőtök készegődnek. A villamoson ezek a szabályok voltak kiírva. Most már ugye egyszerűen be tudnátok tartani mindet, amíg a kislányt és édesanyját kíséritek a tömött villamoson lépcsőn állva. Korábban, ha nekidőlt valamelyikőtök a tömegben az ajtónak, már el is búcsúzhatott volna 200 000 forinttól. Az aluljáróban pedig ezek a táblák voltak láthatóak. Ugye a képek segítségével egyértelműen lehet tudni, hogy merre van a WC, melyik kijárat visz a színházhoz, mik a szabályok a mozgólépcsőn, és merre található a lift. Ugye az is egyértelműen látható, hogy itt bizony felesleges fel rohangálni, mert nincs akadálymentesített WC. Egyetlen közös WC van csak. A kis kitalált akadálypályás történetünk után reméljük, most már mindenkinek világos, hogy a világban mindenhol, mindenki, minden nap, kortól és nemtől függetlenül használ vizuális megsegítést. Ez egy teljesen hétköznapi dolog, és egyáltalán nem ciki. Az autista embereknek viszont gyermekkortól fogva elengedhetetlen a vizuális megsegítés. Nem opció, kötelező. Ez biztosítja is a jogszabályi környezet, leírja az oktatási hivatal az SNI irányelvekben, és megerősíti minden autizmus spektrumzavar pedagógiája szakirányon végzett gyógypedagógus is. Ennek ellenére, ha a szülő otthon, az óvodapedagógusok az óvodában, a pedagógusok pedig az iskolában nem használnak vizuális megsegítést, akkor ne lepődjenek meg, ha az autista gyermek úgy reagál a kéréseikre és az utasításaikra, mint a számára az kínai lenne,
és egyáltalán nem csinálja ezt, amit elvárunk tőle. Helyette viszont, idővel kiborul. A vizuális megsegítés fontosságát illusztráló történetet kitalálta és bemutatta Nyilasné Groma Judit. Szakmailag lektorálta Szőke Melinda, autizmus spektrum zavar pedagógiája szakirányos gyógypedagógus.